Jaj, és fenekemet, na mindegy. Igen, takarom a kezemmel, úgyhogy nem fogja. Soha nem fogjuk főztél enni. még gulyásra. Ezt nem tudom. Gyönyörű vagy. Igen. Ott a kosár. Az izé. Szóval szeretnék. Gergőnél kandikák. Wow, Semmi többet elmondani, kérem. Móricska jelentkezik, de tanárnő, nem úgy van, hogy a bőle. Egész kis követes seged, igen, de ez tessék, Gergő. Kiírtam egy készítőt, hogy kiírtam egy fel. De szerintem a vízben. Ez király vagy. Úgyhogy most így Megnéztük a kalandomat. Nem akarod venni? Szeretünk, Ugye cuki vagy? csak a Balázs nem látszik. Balázs, gyere közelebben, nem látszik. Ne ordítsd a pénzt. De azért ne vegyük fel. És szóljatok rám, viszont... Szerezd a csitapot. 40 évesig, ami Víz. Nem, mert volt kértünk, hogy mit kéne csinálni. De nézd. De nézd. Fordult, hogy bebicikliztünk a cukrászdába. És odaüted, örök a cseréd meg a sörünk. 3 embert kiszavaztunk.